bent vannak az öltözőben, vagy már ott az öltöző folyosóban, de minden pillanatban megkezdődhet a hivatalos szestől. Megkérdeztem, hogy készül a Real Madrid erre a mérkőzésre, és állítólag a madridiak azt mondták, hogy nagyon-nagyon tisztelik, nagyon-nagyon szeretik Puskás Ferencet, és hogyha ők győznek, akkor azt a győzelmet majd az MLS elnöke köszönti, tehát Illés Bélát, akinek, mint említettem, ez a 65. válogatott mérkőzése, és középpályán azt mondja, hogy Brazília, Argentína és a Real Madrid. Igen, de hát még erre lesz szükség, mert vélhetően Raúl és Zidane között azért nagy-nagy csata lesz ebben az idényben, és Luxemburgo értésére is adta gráfiai adatokat is mondott Puskás Ferencről. Na most már tényleg a mérkőzésé, illetve a játéké a főszerep. Ronaldo pörgette föl, na ez most jó, ebből lehet indulni. Bőr, Kerekes kimozog a jobb oldalra, Bőr megindul, hát ez lap Gravézen, már amikor túljutott rajta oldalán megindulnak a Real játékosai. Ronaldo Zidanehoz, 3 fehérmezes is középen. Remélhetőleg önök otthon a TV képernyők előtt hallották Faragó András riportját. Zidane fogja elvégezni. Ritka jelenség. 17. perc. Egy kicsit, és akkor Roberto Carlos már szabadon ért el a labdát. Az előző szituációra hát lehet, hogy minden igaz, de ez Zidane könnyéke volt. Roberto Carlos kapta szöglet után a labdát. Első ránézésre azt kell, hogy mondjam, hogy jogosan. Egy érdekes szituáció, mert akkor les történt vele, de ott lesen állt. Biztos, hogy les az, mert ott, mint hogyha Halmosi vonalban lett volna, nem tudom. Na, mindegy, az a 11-es, amit a bíró megad, 0-ra vezet a Real Madrid. Igen, és Zinedine Zidane megint odaállt a 11-es, ez előbb. És megzavarhatók azért a vendégek. Nikolov. De hát Ronaldo. Abban bízik egyébként, és bízlon. Minden esetre magyar szöglet. Baptista. Michel Salgado. Nagyon eltolódott a védekezésünk most az imént középre. Beckham. Lágyan beemeli, Zidane lekezeli, Zidane jön ki. Hát most őszintén szólva megbolondították a magyar védelmet a Real sztárjai. Igen, Zinedine Zidane nagyon szép indítást kapott, leültette. Azt mutatja, hogy vonalon kívül történt mindez, reklamálnak a spanyolok. Vonalon kívül történt, de a partjelző várni. Van annyira rutinos, hogy megpróbálják Kenesei Krisztiánra egy kicsit rányomni a stressz. Jó helyen van, az mondja Merk. Sípszó is van. 2 perccel is veszhetnének egymás között a sztárok, bőven van kitűnő szabadrúgás lövő. Ott van Beckham, ott van. Védőt játszik, amit azt hiszem, hogy egyetlen egy magyar bajnok. A Kerekes és 3-an kísérik a támadást. Pompás labda, bárányos lő, fölé! Beckham felé megy a labda, de ott van Ronaldo, és Ronaldo leveszi. Beckhamen senki nincs, vissza kellene valakinek lépni. Ronaldo inkább át a másik oldalra. Baptista okozó kedvében van, csak éppen nem adomány formájában teszi, hanem testi kontaktus formájában mindez. Osztogatja a csomagokat. Igen, a második fél időre megjött az önbizalom, és bátran fölmerjük vállalni az ütközéseket, megoldásokat. Jók a labdatartásaink, Priskin. Pontos, mint hogyha Zidane tette volna oda. Ez is jó, ügyesen, szépen játszunk. Pancák neki készül, aztán laposan be, Torgele nem tudta lekezelni, Gravézen. És itt egy veszélyes szituáció. 3-3 ellen. Igen. Aj, Ronaldo kilép, és vigyázni, hogy kiállítás. 3-3 elleni támadásvezetést ezt a Real nem hagyta ki. Hát őszintén szólva, függetlenül attól, hogy a Real Madrid az elmúlt 20 percben, akkor még akkor sem lehetünk szomorúak, hogyha az ellenfél vezetést szerez, hiszen... Igen, és azt kell, hogy mondjam, hogy meg is érdemelni a csapat, hogyha kiegyenlítene, mert jó teljesítmény. Az Osasuna együttesében. Guti passzolt, Baptista. Szabályos test elleni kontaktus volt, gólhelyzet, Owen. Hogy Vince Ottóval szemben szabálytalankodtak.
Kósa Dénes mögé beindul, Vince Otto megszerzi, és ezt nem lehet egyenlő testhelyzetnek hívni, tehát hátulról föllökte Vince Ottót. Azt gondolom, hogy jogos lett volna, teljesen jogos lett volna a szabadrugás kifelé. Igen, tehát azt mondjuk, hogy egyenlő. Tett helyre. Vince Otto Gutival. Köszönhetjük a Real Madridnak, de köszönhetjük a magyar játékosoknak is, hogy tényleg oda tették magukat és fölnőttek a feladathoz. És Markus Merk nem hosszabbít, egy pillanatot sem lefújja a találkozót a német játékvezető. 3-1-re vereséget szenvedett ugyan a Puskás Ferenc válogatott a Real Madridtól, de a világ legjobb klubcsapata, a világ egyik legerősebb csapata idegenben legyőzte a mieinket. Én azt gondolom, főleg a játék képe alapján, a kialakított helyzetek alapján, és az, hogy egyenrangú ellenfelei voltunk az